rengeteg kávét fogyasztottam, hát ez egy fizikai munkát végzek, és hát már hosszú évtizedek óta hát úgy próbálok energiát nyerni, mint ahogy mindannyian, sokan, akik kávét isznak, hogy hát kávét fogyasztanak. Elsőnek ugye indításképpen kevesebbet, aztán mindig többet. Na hát én már eljutottam ebben a szintre, hogy hát minimum 6 kávét, de feleségem szerint többet is. És hát az oda fölhozódott, hogy hát túl sok volt a koffeinbevitel. Persze a másik hatásairól nem is szóval, hogy ugye rengeteg savadalok, hát amit akkoriban az ember persze megtudott. A kávét, jó ízű, fekete, frissen főtt, megszok kész. És hát 6-8 kávét tartottam, és azt vettem észre, sőt nem így vettem észre, a feleség azt mondja, megint világosan a szemét. Begyújtottam a szemeim, és hát ugye ez mégis rájöttem valamit attól, hogy rengeteg a kávé. Fokozza a vérnyomást, egyéb problémát idézve, és akkor ezen kívül jöttek ezek a folyamatosan visszatérő, ezek a reflux problémák, hol abban maradt, hol egész intenzíven jöttek, de rendszeresen, bizonyos idők között. És hát ugye ez nem. Ezen kívül pedig az vettem észre, hogy valahogy felfogódik gyakorlatilag, ha valaki sok kávézik, biztos, hogy az emésztésére negatív hatással van, és egyfajta felfogulás is jelentkezik az emberben. Persze nem szerelem a testében. És akkor, hát akkor jött az a dolog, hogy a feleségem ajánlotta, tehát szintén a koronát címozom meg ezzel a kezdeményezéssel, hogy azt mondja, van az a kávé próbált ki. Hát én alapján én azt mondtam, hogy hát kávé megiszom, szívesen, csak hát igazából nem értelmetem az alapján. És akkor elfogyasztottam az első kávét, onnantól kezdve nem kívántam a következő kávét, pedig hát ugye naponta, aki azért 6-8 kávét elfogyaszt, azért az úgy van vele, hogy 2-3 óránként már ugye a szervezetben lesz, hogy kell megteleked. De olyan valaki dohányzik, például van egy kényszer, ugyanúgy a kávénál is. És akkor megittem az első kávémat, és azt vettem észre, hogy egyáltalán nem kívánom a rendes főzőkávét. Az első alkalommal történt ez nagyon érdekes dolog, nálam így történt. És akkor megittem az első kávét, és nem kívántam a következőt. Másnap reggel viszont nem kívántam már egyáltalán a kávét, hanem ezt a kávét kívántam. És utána megittem a másik felét a bizonyos zacskónak, és akkor utána jöttünk el a délután, és kibírtam a munkájába, úgyhogy nem ittam egyáltalán kávét, és sőt, az a kényszer sem volt benne, és azt vettem észre, hogy ugyanolyan élénk vagyok, de nem úgy robbanásszerűen, mint ahogy az ember egy hagyományos kávénál van, egy ilyen viharszerűen tombol ez a bizonyos élénkítő hatás, hanem ilyen csendes eső formájában, és szépen áztatja egész nap a zsidő hasonló. Tehát ezt tapasztaltam, hogy ez az energia, amit a főzőkádó kiváltott bennem, ez szépen így elosztva egyenes módon elhozva addig az időszakig, amíg délután megittem a második felét a kávének. Nem, ez az első tapasztalatom, onnantól kezdve nem fogyasztottam kávét, egyetlen egy alkalommal nem is elveszítettem. Hát az nem volt pozitív. És akkor délután megittem a kávét, és nem vettem észre ilyen elteltével, hogy sokkal jobban alszom, és, amit a József napot említett, korábban felkelek, és frissen. Tehát mondjuk már 5 órakor felkelek. Korábban 6-kor szoktam, de egy kicsit bármitől 5-ször telefonomat, hogy 5-ször jelezem, akkor még 4-szer ki tudok nyomni, csak miatt 8-10 perc, és valahogy ez már nincs benne. Felébredek, és akkor friss vagyok, és akkor, hát persze nem kellett közelból, de nem alszom. Tehát nincs is szükség.